A zenés produkciókkal színezett verses esten a szeptemberben megalakult versmondócsoport valamennyi tagja fellépett. A Lajkának gyűjtünk pénzt, hogy a kutyáknak legyen élelme, és hogy ugye meg tudjanak élni, mert sajnáljuk őket, hogy már 60 kutya szinte ott van a Lajkában, és hogy legyen szerető családjuk. Azért tartom ezt fontos dolognak, mert ez számomra öröm, hogy boldogvá tehetjük az állatokat, és hogy segíthetünk meg. A Szavaló csoport egyik vezetője, Lőrinc Tímea álmodta meg a jótékonysági estet, aki számára fontosak a humanitárius akciók. Hát ha rajta múlna, akkor egész évben ezt csinálnám. Őszintén én ezt fontosnak tartom, és eddig is minden évben a Zentai Magyar Kamara Színházban szerveztünk gyűjtéseket, a kórház részére is, Csúrogra, az Elmegyógyintézetbe, tehát megvoltak mindig, hogy kinek szántuk. Éppen voltunk itt kint a téren is, árultunk saját magunk által készített dísztárgyakat, egész nagy sikere volt, tehát ott sem szabtunk meg, hogy mit adunk mennyiért, hanem ki amennyit szánt érte. A Lajka Állat és Természetbarátok Egyesületének tagjai, mint mondták, nagyon megörültek a kezdeményezésnek. Elsősorban nagyon örülünk neki természetesen, egyáltalán nem számítottunk rá, de minden civil kezdeményezésnek nagyon örülünk, ami elsősorban segíti talán a munkánkat, másodszorban fölhívja az állatvédelem fontosságára a figyelmet. Most ebben a téli időszakban talán még inkább fontos, hogy odafigyeljünk a környezetünkben élő állatokra, főleg azokra, akik valamilyen oknál fogva talán az utcára kerülnek. Az egyesület tagjai arra kérnek mindenkit, akinek módjában áll, hogy segítse az utcára került állatokat étellel, vízzel vagy meleg helyjel.